videóban egy nagyon-nagyon kedvelt tevékenységemet fogom előttetek végezni. Na mi az? Vásárlás. Pontosabban nem fogok most vásárolni, viszont meg fogom mutatni nektek, hogy milyen szempontok alapján vásárolok, méghozzá a Zara oldalán, pontosabban a Zara applikációján. És nagyon remélem, hogy ez így bejön, ugyanis az iPadről fogom megosztani a képernyőt, majd meglátjuk, hogy hogy lesz. Ez egy próba videó igazából, de hogyha jó lesz, akkor fel fogom mindenképpen tölteni. Tehát mi is a lényeg ennek a videónak? Mint mondtam, együtt fogjuk megrakni a virtuális kosaramat, ugyanis én szoktam ezt nyilván csinálni, akkor is berakok dolgokat a kosaramba, amikor még nem vagyok biztos benne, hogy megveszem, viszont ez egy olyan videó lesz, mikor is szinte én magamban fogok beszélni, magamban fogok gondolkodni, és ti ezt hallhatjátok, hogy mi alapján szelektálom ki a ruhadarabokat, például nyilván egy az is, hogy mire van szükségem, de általában mindent így át szoktam nyálazni az oldalon, hogyha valami tetszik, el fogom mondani, hogy miért tetszik, el fogom mondani, hogyha esetleg tetszik, de nem az igazi, miért nem az igazi, és megpróbálok nem egy két órás videót ebből az egészből kerekíteni, de mint mondtam, ez lesz a mai videóban, tehát valószínűleg ezzel nektek is segítek abból a szempontból, hogy tudjátok majd, hogy én mondjuk mire figyelek. Mert lehet, hogy te arra nem figyelsz, és lehet, hogy jó lenne, hogyha arra figyelnél. Viszont az is lehet, hogy nem sok mindent fogtok, nem sok előnyös dolgot fogtok magatoknak kiszívni ebből a videóból, akkor egyszerűen csak kattintsatok el, mert nyilván mindnyájan mások vagyunk, mások szerint válogatjuk ki azokat a dolgokat, amiket megveszünk, viszont én szeretném, hogyha ezt látnátok most tőlem, és nem is csak az én ötletem volt, meg kell, hogy mondjam őszintén, mert valaki kérte ezt a videót, hogy mi lenne, hogyha csinálnék ilyet, de úgy voltam bele, hogy nyilván ez kell idő, most éppen van, és kell hozzá technika is, reméljük, hogy működik, de lássunk is hozzá. Tehát meg is nyitom én itt a Zara applikációját, és amit egyből így látok, azok a smink cuccok, amik teljes mértékben engem igazából idegen hagynak normál esetben, ahova rá szoktam menni, azaz újdonság részleg, és itt ki is jön majd minden, itt szoktam végig görgetni a dolgokat, és szeretem, amikor ilyen nagyban látom őket, tehát általában nem mindig, de az iPad-en ezt szeretem végig görgetni. Amit itt egyből látok, tehát ezek újdonságok, és egy-két dolgot itt megnyitok, az, hogy ez nem az enyém már egyből, nem szeretem amúgy ezt az anyagot. Nagyon divat anyag ez a, nem tudom minek mondjam. Tehát ez számomra túlságosan divatos. Ez a ruha nem néz ki rosszul, így messziről, viszont ahogy ugye rámegyek és ráközelítek, láthatjátok, hogy ez ilyen bordázott anyagból van, ami normál esetben, főleg hogyha ruha, akkor nekem nagyon-nagyon előnytelen, mert minden apróságot ki emel, és szerintem kövér itt is amúgy ez az anyag, az az én érzésem. A színe nem rossz, de talán itt ezen a képen, amit láttok most, itt még jobban is néz ki, zöldesebbnek néz ki, itt pedig szinte neon, úgyhogy ez nyilván ez egy nem jó dolog a számomra. Aztán vannak még itt ilyen horgolt ruhák, vagy nem is tudom. Nem tudom, hogy esetleg lesz-e ilyen jó idő nálunk, hogy ezeket fel lehet idén venni, fingom sincs. Na jó, ezt inkább hagyjuk, ez nem az én stílusom. Tehát, hogy én így görgetem ezeket a dolgokat. A hasvillantás sem az enyém, bár a modell nagyon jól néz ki így ezzel, de én sajnos nem. Tehát, hogy ez kuka. Amit itt még akartam mutatni, az ez a nadrág. Tudom, hogy rá tudok-e nagyítani. Igen. Nagyon előnytelen, hogyha ilyen gumihúzott a szoknya, vagy nadrág, számomra legalábbis nagyon előnytelen. És jaj, ez is nagyon előnytelen, azt kell, hogy mondjam, de a szín kombináció nem rossz mondjuk, de nem. Egyértelműen nem, és mennyi van még ezekből, gyerekek? Aha, kendő. Jó, ez sem az enyém. Érdemes megnézni amúgy a képeket, tehát, hogy nézzétek meg, hogy azért van benne energia. Ezért is szeretem amúgy a Zarát nézegetni, mert van néha olyan érzésem például, hogy nagyon túlzásba viszik a képeket, meg a modellek viselkedése a képeken, a fotókon borzasztó a pózolás, tehát, de ez a fagy is például, ez aranyos, azt gondolnám.
ez a hamburgeres fagy is, ez nagyon, nagyon aranyos. Mondjuk a toppot azt nem gondolnám, hogy nekem nagyon előnyös lenne, de a képek azok nagyon tetszenek, meg hogy itt közben eszik. Kicsit amúgy, ha ránézek erre a fotóra, az fotósorozatra egyből a Chanelnak a kollekciója jut eszembe, amit nem tudom, hogy hol, Cannes-ban talán ott fotóztak be, vagy valahol Franciaországban, azt hiszem, nem vagyok benne. Nem vagyok benne biztos. És ilyenkor szoktam általában így elveszteni a türelmemet teljesen, amikor nem találok az első 5 percben körülbelül semmit, és ekkor szoktam visszalépni, és megnézni a kollekciót, tehát, hogy rámegyek az egyes dolgokra. Amivel mindig kezdek, azok a ruhák, főleg nyáron az egybe ruhákkal szoktam kezdeni, tehát hol is vannak ezek? Dresses. Itt van. És akkor itt szoktam csemegézni, ezeket már láthattuk, ugye? Viszont érdemes arra figyelni, én figyelek arra, hogy nem, tehát, hogy le kell görgetni, gyerekek, mert nem úgy van, hogy a frissebb van felül. Általában pár friss dolog van felül, de van, hogy a friss dolgokat, tök jó dolgokat, nem tudom, 3 óra görgetés után találok meg valahol alul, úgyhogy érdemes erre figyelni, érdemes időt szentelni erre, de hát, mint mondtam, ezek nekem annyira nem jönnek be. Aha, itt van itt patikol dolog is. Ez nem annyira rossz, de mégiscsak batikolt. Én nem vagyok oda a batikolt dolgokért, de ez talán az a minta, ami szép. Viszont ez egy, ha megnézitek, ez egy alaktalan ruha. Tehát olyan, mint egy zsák. És ehhez mindenféleképpen kell nekem valamiféle övet hordani. Látjátok a modellen igazából itt, hogyha megnézitek, hogy ő is a csípőjére rakja a kezét, és ilyen érdekesen pózol, hogy legyen benne formája szerencsétlennek, de amúgy ő neki nyilván jó alakja van, rajta jól áll. Aztán van itt még egy szatén, ez szép ez a ruha, de ezt sem tudnám hordani, vagy hát így nyaraláson, de oda most nem megyünk, meg így nem tudom. Tehát ez az a fajta, itt láthatjátok is, hogy a vízbe áll, és hogyha kicsit izzadsz is, ugyanilyen hatása van a ruhának, mint hogyha vizes lenne. Ha rá majd valami olajos dolog, akkor szinte felejtsd el ezt az anyagot. Úgyhogy ez sem. Aztán mik vannak még itt? Már megfogadtam, hogy nem kell több fehér ruha, de attól függetlenül még a fehér ruhákat mindig meg szoktam nézegetni. Úgyhogy nézzük csak ezt meg. Tehát rajta így nagyon csinosan néz ki eddig. Aha. És akkor megint látjuk itt, hogy igazából ez egy zsák. Érdemes elolvasni amúgy, hogy mit írnak róla, de nem valami előnyös, azt gondolnám számomra. Hát ez csini ez a rózsaszín, de csak azért tetszik, mert nagyon oda vagyok a rózsaszínért, mint most láthatjátok, tehát hogy általában én tudom ezt el tudom igazítani magamban, hogy ez most azért tetszik, mert szeretem a színt, vagy azért tetszik, mert ez egy olyan ruhadarab, ami nélkül nem tudok élni. Hát ez nem olyan. Tehát ez semmiképpen nem olyan. De a színe az nagyon-nagyon szép, és nagyon tetszik. Aztán van itt egy ilyen kis overall. Ilyen hímzett overall, ami, nézzétek meg oldalról például, hogyha megnézitek, akkor látjátok, hogy mennyire rajta is hülyén áll. Tehát például nagyon sok anyag van a has részénél, ami számomra amúgy sem előnyös, tehát úgy néznek ki benne, mint egy kismama. És amit még nem szeretek, az a részletekben rejlik. Itt nem szeretem ezt a gyűrűs cipzárt. Nekem ez nagyon ilyen, nem is tudom, nekem ez ilyen nagyon old school ez a gyűrűs cipzár. Én ezt utálom mindenen. Tehát, hogy számomra ez az a részlet, ami elrontja a ruhákat. És... De ez egy ilyen egyéni dolog, mint mondtam, ez a mai dolog, ez ilyen egyéni dolog lesz. Természetesen nem kell, hogy nektek is hasonló véleményetek legyen. Ez egy szép ruha. Úgy látom, hogy viszont a színe, az ekrű, ami nekem mondjuk annyira nem áll jól, csak akkor, hogyha nagyon-nagyon le vagyok barnulva. És neki például ugye jól áll, mert ő alapból is barna, de nekem nem állna ez jól. És amúgy is vannak fehér ruháim. És csak olyan fehér ruhát veszek ezentúl, amibe bele szeretek. És igen,
alapjáraton a kockásért nem vagyok oda, de nem rossz. Nagyon szép ez a rózsaszín szín is, viszont ez az az anyag, ami rendkívül előnytelen számomra. Ez is mindenféle hurkát kidob. Mindent. Hihetetlenül. Tehát, hogy akinek tökéletes alakja van, ez így oké. Rajta nagyon-nagyon szépen áll ez a szín. Szép kontrasztos. Ez sem rossz, ez a szín szerintem. Nem hiszem, hogy én felvenném, de ő előnyös szerintem ez a ruha. És aki venne például ilyen, jaj, mi a neve ennek, milyen szoknya, plisszírozott szoknyát, annak ajánlanám ezt a ruhát, mert szerintem a plisszírozott szoknya, ami gumis derekú, ezt már többször mondtam, szerintem az nagyon keveseknek előnyös, például nekem egyáltalán nem, és egyszer, amikor említettem a videómban, akkor többen rájöttetek utána, hogy baszki, akkor azért nekem sem előnyös, mert Zita mondta, hogy gumis ugye a dereka, és nagyon nehéz bármit is vele kombinálni, hogy ne legyen ilyen tésasszonyos hatása, pont a gumis dereka miatt, tehát hogyha nem gumis derekú a szoknya, akkor az így oké lehet, és plisszírozott dolgokból én mindig a ruhák felé kacsingatok, mert azok általában előnyösek. Szerintem ez is az a fajta amúgy. Aztán van itt egy overall, Jézusom, ez minthogyha 3 évesen hordanám. Eddig nagyon örülök neki, hogy nem találtam semmit. Ojjajjaj, ezt nézzétek, hát ez nem rossz. Ez nem rossz. Mármint, jaj, de szép mintája van. Egyetlen problémám vele az, hogy alaktalan valószínűleg. Igen. Ez lesz a baja. Alaktalan. Igen, nézzétek meg. Tehát, hogy rajta, mint mondtam, nem néz ki rosszul, mert ő amúgy is nagyon magas és vékony. Viszont szerintem rajtam hülyén néz neki, olyan hálóinges lenne. Nagyon szép a mintája, még övvel ugye. Ilyenkor mindig mondjuk, hogy övvel be lehet próbálkozni, de szerintem az öv hülyén néz neki, mert van itt elől zsebe, és így nem gondolnám, hogy így tudom lekicsinyíteni. Tehát, hogy alapjáraton is, hogyha megnézem, ő nagyon-nagyon magas, nekem ez legalább bokáig leérne ez a ruha, és mivel ilyen alaktalan, kell mindenképpen a derék részemet valahogy ki kell emelnem övvel, de nem hiszem, hogy jól működne, főleg ennél a mintázatnál az öv, amikor ez így olyan szépen egyenesen fut le. És az egyenesen lefutó mintázatnál, vagy a csíkos dolgoknál sokszor azt érzem, hogy kell is, hogy ezek egyenesen fussanak, mert a szemedet terelik ugye nyilván lefelé, és így magasabbnak tűnhetsz tőle optikailag. Na már most, hogyha én beletennék ide egy övet, akkor azzal így összehúznám, és nagyon-nagyon hülyén futna szerintem a minta, de gyönyörű színei vannak, meg kell, hogy mondjam őszintén, valószínűleg az anyaga is jó, de itt látjátok is jobban, ahogy ő áll benne, hogy rajta is azért sátor, tehát igen, óvatosan ezzel azt mondanám. Hú, ez megint nem tetszik, meg ez se. Nem, jó van, spórolunk, tökéletes. Na látjátok, hát itt van egymás mellett a két kedvenc ruhám most jelenleg. Én azt mondanám nektek, hogy ha van belőle, és szemezgettek vele, mindenképpen szerezzétek be őket, nagyon jó minőségűek. Rendkívül jó minőségűek. És tudom, hogy sokan izéltek, hogy hol a papagáj ezen a ruhán, mert például rajta nincs elől papagáj, nekem meg jó helyen van a papagáj ott elől. Én erre nem figyeltem, csak megrendeltem, de megértem, hogy ez is érdekel titeket, nézzétek. Ő is rajtam, hogy gyönyörű, annyira gyönyörű. Nagyon szeretem, nagyon örülök neki. Megnézem, hogy van belőle méret? Van még egy XS-es, hogyha valaki szeretné, bár nyilván én Ausztriából beszélek, a másik ruhából van dögivel. Na, ő nem egy rossz dolog szerintem. Jaj, ő nem egy rossz dolog, de eléggé rövidkének tűnik. Jó, hát nyilván annyi rubik, az elég magas. De én azt gondolom, hogy én ezt berakom így a kedvencekbe, még a kosárba nem. Nem. Őt néztem, de elég sok emberen látta már Instagramon is, aztán elment tőle a kedvem, ráadásul nagyon álvonalak tűnik a szoknya, ami szintén, sokan mondják nekem, hogy előnyös, de én nem szeretem magamon annyira, de így közelebbről megnézve a minta pedig gyönyörű. Én őt is berakom, azt hiszem, a kedvencekbe.
Láttam élőben amúgy az üzletben a kék verzióját, amúgy jó anyaga volt. Nem is rossz ez. És milyen szép lenne a barna Hermes szandálommal. Jó, őt berakjuk a kosárba mondjuk. Mindig eséset ajánl nekem az ara oldala, de általában a ruhák XS-es méretben jók szoktak lenni. És ő pedig a kék verziója. És jó anyaga volt, amikor megtapicskoltam. Őt néztem. Hú, hát ő nekem tetszik, nagyon-nagyon tetszik. És fel is iratkoztam rá, múltkor jött is az e-mail, de aztán mire rákattintottam, nem lett belőle, vagy elfogyott, úgyhogy ebből is mindjárt fel is iratkozom rá, jó, feliratkoztunk rá, és ezt is berakom a kedvencekbe, mert ő potenciálisan szerintem nagyon jó lenne nekem nyárra. Ez a fehér ruha, gyönyörű. Nem tudom, hogy rajtam hogy mutat, de hát nyilván mindig vissza lehet küldeni. Na jó, azért találunk itt egy-két dolgot. A neon színekkel úgy vagyok, hogy nem, meg ezzel a nagyon feszülős kötött dologgal is, hogy nem. Apró virág minta sem, még mindig nagyon falusinak érzem magamon. Aztán ez nagyon tetszett. De lehet, hogy azért, mert a modell nagyon csinos benne, nézzétek. Lehet, hogy csak azért tetszik. Ugye az overalloknál vigyázni kell nálam. Na, itt láthatjátok a tipikus esetét annak, hogy nézzétek meg az overallt. Ez rajtam úgy néz neki ez az overall, mint hogyha lenne alatt egy hátizsák, amit jól megtömve viselnék. Nézzétek meg, mennyi plusz anyag van rajta a hátánál. És van rajta neki egy öv. És látható, hogy becsípték az anyagot vele, rászapták. Biztos vagyok benne a legkisebb méretet hordja szerintem. És nagyon jól néz ki, mint mondtam itt, nézzétek, de össze van csípve hátul azért. És ha itt megnézem, egyáltalán nem alakra szabott, gyerekek. Itt ez a része, a csípő része az egyenes, úgyhogy nem, ez egyértelműen nem. Így egész borzasztónak tűnik. Olyan, tudjátok, hogyha láttátok a Vihar szigetet, ott volt nekik ilyen hasonló outfitük az embereknek, vagy hát mindegy, biztos, aki tudja, aki látta azt a filmet, én nagyon-nagyon szeretem, már szerintem 5-ször láttam, tudjátok, hogy mire gondolok. Na jó, de menjünk is tovább, szép kis virágmintás, lenge ruhák, az anyag nem a kedvencem, nagyon, nekem ez túl szexi, azt kell, hogy mondjam, én ezeket nem tudom így viselni, nem is szeretném, tehát, hogy ez konkrétan ezt a ruhát, ezt így a páromnak viselném a hálószobában, de hogy bulizni menni ebben, nem. Abból már én kinőttem, azt kell, hogy mondjam, meg soha nem mentem amúgy se így bulizni, de nem, mintha én most ezzel valakit meg akarnék bélyegezni, mindenki maga tudja, mit akar hordani. Oda nézzetek, itt van egy kis gyümölcsös dolog. Oscar de la Renta, például neki vannak ilyen gyümölcsös, virágos dolgai most. Nem rossz, szezonális darab, azt mondanám, már egy pár éve benne van így a divatban ez. Hát nagyon szinte megint ez az alaktalan dolog, ami most itt sajnos ugye divatos, hogy nem éppen alakra szabott. És erre azt mondják, hogy ez ruha, de hát ez túl rövid lenne ruhának, hogyha övet raksz bele, még rövidebb. Az anyaga biztos, hogy jó, a lenvászon anyag, de nem, ez túlságosan én otthonka típus. Aztán van itt még egy ilyen romantikus, virágos ruha, ami csinos, romantikus, de túl romantikus hozzám, azt mondom. És ezeket amúgy sem tudom hova tenni. És igen, itt van az overall, amire szintén feliratkoztam, és van is belőle. Ezen gondolkodom, mert ő nekem nagyon-nagyon tetszett. Méghozzá azért, nem tudom, lehet, hogy túl rövid lesz, de ezen gondolkodom, hogy majd megrendelem. Azért, mert szerintem előnyös lehet, nagyon melegben szuper lehet, van már több hasonló zarás overallom, és nagyon meg vagyok velük elégedve, és van hozzá öv, tehát, hogy magadra tudod jobban szabni, és berakom a kosárba, így, meg a kedvencek, ja, ott már benne van, jó, tehát, hogy jaj, de gyönyörű, és mindig, hogyha meglátom ezt, gyerekek, megint meg akarom rendelni, és rájövök, hogy megvan, és akkor örülök, de
de hogy így még mindig olyan gyönyörű. Ezek feketét nem hordok nyáron, pöttyüset soha nem hordok. Jézusom! Hát nem tudom, mindegy. Biztos, hogy van olyan, aki nagyon csinosan áll. Őt is néztem az üzletben amúgy, de ez túl sok lenne már hozzám ez a minta szerintem. Nem. Meg amúgy is látjátok, hogy öv kell hozzá nekem mindenképpen, hogy előnyös legyen. Ezt is néztem az üzletben, ezt az oversized inget, vagy ezt ingnek mondják, de rajtam a hossza biztos, hogy nem lenne jó. És igazából a modellen se annyira jó a hossza szerintem. És mint mondtam, alaktalan, öv kellene hozzá, ruhának biztos nem tudnám hordani, farmerral meg hülyén néz neki, tehát hogy ez sajnos így nem játszik. Ez mondjuk nem rossz ez a szín, ennek szép színe van. Szaténos effekt. Ami a bajom vele az az, hogy szerintem ez olyasmi anyag, amiben, hogyha tudod, hogyha van a körmöd mellett ez a szárazabb bőr, hogyha beleakad, akkor egyből meghúzod vele az anyagot. Nem tudom, nem tapicskoltam meg, de szerintem hasonló lehet. Itt megint szinte a szexi ruhák vannak, romantikus ruhák. És ez tetszett nekem, amikor megláttam amúgy nagyon. De csak azért, mert ugye ez a képverzió van rajta, viszont az anyaga az rendkívül rossz szerintem. Ez ilyen jersey anyagú lehet, vagy nem tudom. Mit ír róla? Megnézzük, hogy mit ír róla. Viszkóz nylon. Nem, nagyon ilyen feszülős anyag, ráfeszül mindenedre, de az, hogy maga a koncepció szerintem jó, meg nekem túl hosszú lenne. De amúgy csinosnak mondanám. Aztán vannak itt ingruhák. Igen, hát ez sem jön be most annyira. Mint mondtam, ez mindig olyan dolog, tehát hogy most éppenséggel tetszik, ami az arában van, vagy hát jól csinálják szerintem, mert van egyáltalán olyan is, amikor azt mondom, hogy minden szar szinte, mármint számomra, de vannak csinos dolgok, csak ugye magamhoz nem tudom elképzelni. Máson el tudom képzelni, és máson simán azt mondom, hogy hú, leesik az állam tőle. Aztán bele is szemezgettem, mert ő is szerintem nagyon szép, nézzétek. Nagyon szép. Nem tudom. Nem az elsőre így szerelem darab, de szerintem nagyon csinos. Úgyhogy, aha, jó. Jó, hát akkor rá is feliratkozok már, hogyha itt tartunk. És berakom a kedvencekbe. Így. Lám, és itt van a szép kis ruhám, amit alig várom, hogy felvegyek. Őt is láthattátok egy videóban. Nagyon-nagyon tetszik, nagyon szép. És mindig megnézem, van-e belőle. Na hát, már nincs belőle, de jó, hogy megvettem. Igen. Ez szintén nem játszik. Most azt mondanám, mindig úgy vagyok vele, hogy jó, akkor most kilépek a ruhákból, mert már úgyse találok olyat, ami tetszene, de biztos, hogy találok még olyat, ami tetszene, csak ugye lejjebb kell mennem. Amúgy ő volt az, amit visszaküldtem, és sokan mondtatok, hogy ne küldjem vissza. De visszaküldtem, mert nem éreztem magam benne 100%-osan jól, úgyhogy inkább visszament. De itt van még ez a ruha, ami ez a szép ilyen, nem is tudom, hogy csempe, mint a polt, nem porcelán minta, inkább ilyen csempe minta, nagyon megtetszett. Valahogy ilyen marakest juttatja eszembe. Nem tudom, mindegy. És láttam az üzletben, de nem nyert meg. Úgyhogy nem tudom, amúgy sincs belőle, jó van. Lehet, hogy ez egy égi jel. Nem tudom, ez a nem tudom kategória. Azért ilyenkor bele szoktam rakni még a kedvencekbe, aztán gondolkodom rajta. Úgyis jön majd a leárazás, akkor lehet, hogy megveszem féláron, vagy még annyiért sem. Mert hát amúgy most mindjárt kicsit részleteiben is megnézem, nem gondolnám, hogy rossz, nem rossz. De ez a nem rossz kategória, tehát ez a nem rossz kategória nálam tud várni a leárazásig mindenképpen. Aztán van itt még rózsaszín, amivel nagyon-nagyon meg tudnak engem mostanság nyerni, és ez a tipikus példája annak ennek a mintamixelésnek, Mixing Prints, hogy mennyire szuperül néz ki. De ehhez még nem vagyok
úgy gondolom, nem vagyok felnőve ez a feladathoz, de nagyon tetszik a hasonló stílus, tehát hogy szerintem tök jól működik így együtt. Bár azt mondanám, hogy a fekete szandál túlságosan kontrasztos, úgyhogy mindenképpen én valamiféle bőrszínűt vennék hozzá, de nem rossz, tehát hogy igazán olyan edgy, és szerintem így csinos. Attól függetlenül még a virág minta nekem túl apró, de nagyon tetszik, ahogy ezt így összerakták. Hát, látok itt még kantáros nadrágokat, overallokat, ez ilyen jó lakotóvodás stílus, ezt sem mondanám kimondottan az enyémnek, na hát ez meg ez a legjobb. Hát ezt nagyon sikerült úgy előnyösen befotózni, tök jó, nem? Ki az, aki megveszi? Mondjuk 16 euró, de ezt majd meg lehet leárazáson menni 5 euróért körülbelül, akkor se kell majd szerintem senkinek. És ez is csinos, de nem tudom, ez is olyan apró virágmintás, de különben ez a ruha nagyon csinos szerintem. Kis mosnikkal együtt. De mint mondtam, ez is olyan meh, tehát nem mondanám egyből azt, hogy kell. Aztán én a következő ruha, ami tetszett, és el is mentettem, viszont ez ilyen nagyon alkalmi szerintem, és én nyáron szeretem azokat a ruhákat, amiknek van így esésük, meg hogyha kicsit feltámad a szél, akkor így átfújnak az anyagon, és így őt nem tudnám úgy hordani egy hétköznapra, mert szerintem nagyon ilyen alkalminak tűnik ez a ruha, de amúgy szép, csinos, nagyon csinos. Van egy ilyen virágmintás ruha, az a helyzet, hogy a hawaii virágmintát nem szeretem. Tehát az a virágminta az apró virágok mellett, amit nem szeretek. Mindig azok a férfiak, fiúk jutnak eszembe, akik ilyen hawaii mintás fürdőnadrágot, ilyen fürdőboxert hordanak. Ne adj Isten ilyen hawaii mintás inget, szerintem tök gáz is. És szép lenne ez a ruha, hogyha nem ezzel a virágmintával lenne. Úgyhogy nem, de gondoltam, hogy megmutatom, mert szerintem nem rossz így esésügyileg sem. Még szép a mintája, de nem tetszik ez a hawaii dolog nekem. Akkor inkább a papagáj, ugye, akkor az maradjon. Aztán itt még van egy ruha, amit már régóta lesek, már tél óta, mert ez is ilyen patchwork mintája, ami ugye most nagyon stílusos, divatos, és hát egyből a Dolce kifutója jutott eszembe róla. Viszont, ahogy közelebbről megnézem, szerintem nagyon-nagyon ilyen vékony anyaga van, tehát hogy... Aha, igen, tehát hogy így talán látjátok is, hogy ahogy így a lábánál így át is látszik a... Tehát nem is bélelt, és ez az anyag ilyen... A fonák oldala nem tetszik. De számomra olyan, mint hogy egy ilyen sálat magad köré tekertél volna, vagy egy anyagot, csak hát ugye akkor a sálnak normál esetben mindkét oldala mintás és szép, de ennek csak az egyik, úgyhogy ezért nem rendeltem meg, mert mintára tetszik, tehát nézzétek meg, hogy szép mintára, de különben nagyon vékony szaranyaga lehet szerintem, és 50 euróért nem gondolnám, hogy ez annyira érdekfeszítő a számomra. És most jött el az idő, hogy azt mondjam, elkezdtem ásítozni, hogy azt mondjam, hogy elég volt a ruhákból, most már nincs türelmem ahhoz, hogy ezeket itt végig körgessem, nem? Úgyhogy át is megyek most szépen a... Hova menjünk? Például menjünk a toppokhoz, vagy az ingekhez, blúzokhoz. Ugyanis azokat is szeretem nyárra, és szeretem a zarás blúzokat. Igen, hát most így eddig, ez szép ez a minta mondjuk, nagyon ilyen hippi mintázat, de kicsit ilyen Zimmermann stílus, azt mondanám, és van hozzá egy kis táska is, nem tudom az minek kell, de nem rossz. De ez is a nem rossz kategória, tehát hogy belerakom a kedvencekbe, de a kosárba nem. Úgyhogy menjünk is tovább. Láthattok még ilyen hímzett ingeket is, amik tökéletesek nyára, de abból is van nekem mintás ingek. Nem ájulok el tőle. Nem. Na, őt nagyon tetszett annó, de a 40 eurót sokaltam érte, mert nagyon szép mintája van. Kicsit úgy emlékeztet az Hermes sálak mintájára is.
és tetszik, hogy én kötős az elej alapjáraton. Tehát szerintem jól lehet ezt kombinálni. Jó, tehát a felsőket azt most meguntam, és át is térünk szerintem. Méghozzá a cipőkre áttérek. Megnézzük a cipőket. Oda néz. Oda néz. Hát miért ez a rondaság jön ide nekem? Hol a cipő? Nem tudom, most nem látom, hogy hogy néz ki maga ez az egész. Szép! Hát, nem rossz. Ez nem rossz. Ez hasonló a piroshoz. És van belőle méret. Na jó. Ezt berakom a kosárba. 60 euró. Nem rossz. De hát meglátjuk. Ó, van belőle rózsaszín is. Ez talán még jobb. Őt is berakom a kosárba. Hát, tudjátok, hogy oda vagyok ezekért. Nem tudom, mennyire kényelmesek. Hogyha annyira kényelmesek, mint a piros, akkor az úgy tökéletes lenne. Fekete, sárga, zöld. A zöld is szép. Ja, ez ilyen lapos. Ugye? Ja, ezeken megjártam, de nem rossz. Őt is be... Aha, gondoltam, nem baj, feliratkozok rá. Valószínűleg ez nagyon kényelmetlen lesz, de nagyon csíny. A feketéje az meg olyan túl snasz szerintem, úgyhogy azt nem hinném, hogy beraknám most a kosárba. És alapjáraton ezeket a dolgokat amúgy nem szeretem, amik ilyen lábúj között mennek. Tehát, hogy ez is szép, szerintem ez a szandál, de nagyon ilyen ortopéd hatása van. Tudjátok, arra hasonlít, amikor van ilyen tyúkszem, a tyúkszemet szokták így irányítani. Tyúkszem tartó. És azzal így lehet visszakorrigálni a dolgokat. Pontosabban próbálják az emberek lábán ezt visszakorrigálni. Na, olyan ortopéd hatása van, de a színe az szép. Hát ez borzasztó, ez is borzasztó, és ezek is borzasztóak. Tudom, hogy most nagyon menő ugye ez a szögletes elejű papucs, cipő, és ez sem rossz. Anyukámnak volt ilyen régen, csak feketébe. Ebben mindig emlékszem, hogy ebben így csattogtam a lakásba, de ez a rózsaszín egyszerűen cuki. 30 euró. Nem tudom, berakom a kedvencekbe, de a kosárba még nem kerül be. Sokkal inkább tetszenek a drágábbak, ugye, amit beraktam a kosárba, íme. Van itt egy ilyen papucs, ezt egyszer próbáltam, nagyon kényelmetlen volt. Ez ilyen Yves Saint Laurent hasonmás. De sokan hordják. Aha. Talán ilyen neonos magassarkúra nincs szükségem. Meg ezekre sem. Ezek nagyon divat darabok. Hú, hát ezt azért durva, nézzétek, hogy lelóg a lábúj a nőnek. Azért ilyet felrakni, nem tudom, hogy mire gondoltak. Lefolyik a lábúj a papucsról. Nem tetszik. Gucci. Igen. Igen, borzasztó. Jaj. Nem csodálom, hogy ez akciós. Nem csodálom. Új között elmegy és szétvágja a lábujjaidat. Jaj, hát itt a kedvenc papucson nézzétek. Lehet, hogy ez pont az enyém, amit visszaküldtem, azt viseli. Valószínű nem. Valószínű nem, de nagyon-nagyon kényelmetlen volt. Fuha. És rajta is úgy látszik. Nézzétek meg. Kicsit nézzétek meg az arcát. Rajta is látszik, hogy szívesen levenném már szerintem. Nem rossz, szépek ezek a színek, azt mondanám, jó vele feldobni. Ó, de szép ez a piros. Nem vagyok oda annyira pirosért, meg ugye van egy piros magas sarkum, úgyhogy rá biztos, hogy... Na mi az Isten? Rá biztos, hogy nincs szükségem. De szép színe van minden esetre. Hát, anyám, fapapucs, zokni, cipő. Jó, hát ez így nem az enyém, borzasztó ortopéd. Ez nem rossz. De hiányzik az elejéről a gyémánt. Az kell, jaj,
Na jó, hát találtam egy-két jó dolgot, nem mondom, hogy nem, majd mindjárt bemegyünk a kosaramba. De hát ezek nem, sajnos nem. Nem, nem. Ez sem, jaj, nem. És nagyon menő ez a, jaj, mi a neve? Nem tudom, melyik márka. Most Istenért nem fog eszembe jutni, hogy melyik márkának van ez a papucsa. A designer papucsa már van, én a H&M-be is, meg látom már itt az Aránál, és van. El nem tudom képzelni, ez kényelmes. Bár biztos kényelmes. Jaj, hát fa papucs. Klumpa? Júj, hát nekem volt klumpám, amikor kicsi voltam, volt klumpám, babarózsaszín, csillámos méghozzá, nem ilyen gagyi. Ahhoz fel sem ér. Jó, hát nem tudom, hogy tudnak-e itt újat mutatni nekem, vagy olyat, ami tetszik, ez is borzasztó, Jézusom. Jó, van egy-két jó cipő. Menjünk is a kosarambolt, megnézzük, hogy mi van benne, tessék. Akkor itt van ez a fuchsia, ami nekem mindenképpen nagyon tetszene, ugye őt betettem a kosárba. Aztán van itt ez a kis mini ruha, ami nem, őt kitörlöm, mert nem az igazi, őt benhagyom. És ezt az inget is benhagyom, meg itt van ez a gyönyörű kék is. Vagy ilyen lilás. Őt is benhagyom. És ami még itt tetszett, az ez a cipő. De fura nekem, hogy le van akciózva, és az a, nincs belőle. Jó, mindegy. Ő tetszett még nekem. Szerintem ez szép. De amúgy van egy hasonló, mikor az a H&M-es bőr mokaszinom, de ő úgy tűnik nekem, mintha nagyon kényelmes lenne, úgyhogy rá fel is fogok most rögtön iratkozni. Hát, ha lesz belőle, mert 25 euróért egy bőrmokaszín szerintem tökéletesen megéri, akkor is, hogyha bézs. Hiszem, hogy a cipőkről így lekattanok most egy kicsit, és nem is tudom, hogy hova menjek. Táskát nem veszünk, táskákat azokat, nagyon ránézek a táskákra, de nem veszünk táskát, ugye? Mert a következő táska az a Chanel lesz. És hát eddig most még nem is nyűgöztek le annyira. Ezek tetszenek, de mindenkinek ilyen van. Úgyhogy ezt nem fogom megvenni. De hogyha megnézitek ezt a képet, tök jó, nem? Tehát, hogy így mennyire tök jó, hogy ilyen színes táskák. Olyan cukorka színek, szépek, de nem. Nem hiszem, hogy be fogok rájuk ruházni, nem tudom. Nem tudom. Mint mondtam, nem tervezek táskát venni. Pontosabban tervezek, csak nem az Arából. Úgyhogy addig én inkább kislépek. Tudjátok, mit kislépek? Na de srácok, ennyi lett volna a mai videó. Remélem, hogy valamennyire élveztétek, és találtatok benne hasznos dolgokat, vagy jobban megismertétek a stílust, ami alapján én vásárolgatok, vagy igazából, hogy mire figyelek. És írjátok meg a kommentekben, hogyha kíváncsiak lennétek még valamilyen hasonló dologra, például, hogy vásárolok a Zalandón, vagy a H&M-nél, ahol nem igazán, Mango, vagy akármilyen boltnál, hogy kíváncsiak vagytok-e rá, mert akkor így végigvezetném ezt újra, néha, kollekciókkor, hogy mire figyelek. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!